több hét után újra visszatértünk King's Crossba, ebbe a brit típusú városba, ahol most tovább folytatjuk az építkezést. Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrews City Live szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol együtt építjük föl a városokat, jelen esetben King's Cross városát, amely több szempontból is különleges. Egyrésztről ez az első tematikus városom, a brit stílust választottam, mint a legnagyobb csomagot a Region Packs-ek közül, itt a legnagyobb talán az épületeknek a változatossága, és ezzel kaptuk a legtöbb épületet is, úgyhogy kíváncsi voltam arra, hogy hogyan lehet fölépíteni egy brit típusú város, úgyhogy a King's Cross tulajdonképpen ennek a kísérlete. Másrésztről viszont, mivel tudom, hogy másfajta épületeket nem nagyon, vagy csak szórványosan fogok építeni, ezért úgy döntöttem, hogy most kipróbálom a játékba beépített Unlock All módot, amelynek segítségével rögtön Megalopolis szinten vagyok, már a játék kezdetekor, rögtön minden egyes terület elérhető, és 6.500.000 pénzzel is indulok, a szokásos 5 vagy 600.000 helyett, viszont nem fogok pénzt kapni a továbbiakban a szintlépésekért, és minden épületet szabadon megépíthetek. Beleértve a signature buildingeket is, úgyhogy ez a tartalom nagyon jó lesz arra, hogy megmutassam azokat a signature buildingeket a játékban, amelyeket egyébként nem, vagy csak nagyon nehezen tudnék elérni, mind az európai, mind az amerikai típusú város tekintetében. Ennek megfelelően viszont, mivel nincsenek szintek, ezért saját magamnak kell kijelölni a célokat, amely a mai alkalommal az lesz, hogy erről a 10.000 lakosról kapaszkodjunk fel 20.000 lakosra, vagyis szeretném megduplázni a városnak a lakosság számát, a népességét, úgyhogy tartsatok velem, hiszen egy igazán izgalmas tartalom következik, egyedi, a csatornán itt még nem látott épületekkel, illetve egy teljes buszhálózat kialakításával. Kezdjük is akkor az építkezést, így a sötétben. Az igazság az, hogy most már nem szoktam kilőni a nappal és éjszaka váltakozását, mert azért a sötétben is el lehet navigálni. Az első feladatunk akkor az volt, amit már tulajdonképpen itt teljesítettem is, hogy alakítsunk ki ennek az új negyednek egy úthálózatot. Igazából, amikor még ilyen 10-15 ezer környékén vagyok a városépítéssel, akkor még nem mindig szoktak azonnal ötleteim lenni, hogy mit is akarok ezzel a várossal csinálni, de az egészen biztos, hogy ennek a városnak, különösen, hogyha Port Shadow-t vagy akár Center Hill-t nézem, kifejezetten nehéz a terepe, abban a vonatkozásban, hogy egyáltalán nem sík terepről van szó, ilyen kis hegyes, dombos, úgyhogy itt egészen biztos, hogy átgondoltan kell építkezni, nem csak a pénz szempontjából, hanem azért is, hogy a végeredmény az ne valami katyvasz legyen, hanem esztétikusan nézzen ki. Valójában egyébként az ilyen hegyes dombos területeken szebbeket lehet alkotni szerintem, mint a kizárólag sík területeken, viszont nehezebb is beépíteni, tényleg, hogy jó legyen majd ennek a végeredménye. Nézzük akkor nagy vonalakban, hogy mit is kell tudni King's Crossról, aki most kapcsolódott be ennek a sorozatnak a megtekintésébe. Annak röviden elmondanám, hogy ennek a városnak az ötlete hogyan született, illetve mi az, amit eddig sikerült csinálni.
Tehát ez az első tematikus városom, itt a brit stílust választottam, mint a legnagyobb 7 gigás csomagot a város felépítéséhez, ami azt jelenti, hogy nagyjából a 90-95%-a ebben a stílusban fog a városnak készülni. Másrésztről pedig az Unlock All mód segítségével minden épület azonnal elérhető. Ami alapvetően jól hangzik, viszont ez azt is fogja jelenteni, hogy mivel rögtön elérhető a rendőrség, a tűzoltóság, a temető, és rögtön elérhetőek a nagy épületek is, ezért azok a problémák, amelyek, hogyha szintenként, vagyis Unlock All mód nélkül építkezünk, külön-külön fognak jelentkezni, ezek a problémák itt most egyszerre jelentkeznek. Amit már meg is tapasztaltam körülbelül egy 20 perc, félórányi játék után, hogy egyszerre volt probléma a szeméttel, a temetkezéssel, és gyakorlatilag minden mással is. Ami egyben azt is jelenti, hogyha Unlock All módot használunk, akkor jónak tűnik az, hogy persze elsőre kapunk 6,5 millió pénzt, ez soknak tűnik, valóban, viszont most már alig 2 millió van belőle, aminek az az oka, hogy nagyon sok mindent meg kellett építeni, hiszen nagyon gyorsan bejöttek a medium rezidentálok, nagyon gyorsan bejöttek, illetve ki is akartam próbálni, hogyan néznek ki a high density rezidentálok. Ennek következtében pedig a költségvetésnek is nagyobb megterheléssel kellett számolni, vagyis ez azt jelenti, hogy bizony volt olyan, amikor akár a 20 000-es veszteséget is sikerült produkálni. Most úgy tűnik, lekopogom, hogy most már egyenesbe került a költségvetés, van egy enyhe profitunk. Ami annak köszönhető, hogy az előző alkalommal megépítettem egy gázüzemű erőművet, szerintem egyébként ez a gázerőmű, ez illik is a brit stílushoz, és ez volt az a pont, amikor a költségvetésem, amit addig sehogy sem sikerült pozitívba tenni, hirtelen nyereségessé vált, hát nyilván azért, mert hogy a feleslegessé vált áramot sikerült eladni. Amit tudni kell a város szerkezetről, hogy eredetileg ezt elkezdtem rács szerkezetűen építeni, aztán én is rájöttem, hogy ez nem teljesen lesz így jó, mert hogy a brit típusú városok azok abszolút nem rácsszerkezetűek. Nyilván, ugye, hogyha a történeti fejlődést nézzük, akkor a brit, illetve az angol városok többsége több száz éves múltra tekint vissza, ezt már talán mondtam nektek, hogy akkor ez úgy fog kinézni, hogy mivel abban az időben a kereskedelem volt a legfontosabb, vagyis az, hogy a két város között az A-ból B-be a lehető legrövidebb úton és a lehető legköltséghatékonyabban megvalósuljon. Ugye hidakat és alagutakat, azokat nem annyira szerettek építeni a középkorban, és azt ha csak lehetett, elkerülték, főleg az alagutat. Szóval ennek következtében már maguk a fő utcák is ilyen girbe-gurbán épültek meg, és aztán erre, ami városszerkezet rátevődött, az is ebben a szemléletben készült, vagyis semmiképpen sem emlékeztetett a rács szerkezetre. King's Cross-szal tehát ez a helyzet, illetve abban a kényelmes helyzetben vagyunk, hogy minden signature buildinget megépíthetünk, úgyhogy le is raktam most ezt az Auto Centert, amelyet azt hiszem, hogy 7000 zóna, 7000 kereskedelmi zóna kijelölése után lehetne egyébként megépíteni. Amikor Port Shadowban építkeztünk, akkor is 4000-et sikerült összesen kijelölni, pedig már több mint 100 000-es nagyságú volt a város,
Úgyhogy én azt gondolom, hogy ezt különösen most már, hogy a region packs-ek megjelentek, ami tovább árnyalja ezt a képet, mindenképpen át kéne gondolni a készítők részéről, hogy milyen feltételeket szabnak a különböző signature buildingek megépítéséhez, mert így valószínűleg egyre többen fognak vagy unlock all móddal játszani, vagy egyre többet játszani, hát nyilván ez is a cél, hogy egyre többet játszon mindenki, és hosszú távú szórakozást ígérjen a játék, de hogy gameplayt úgy nem lehet csinálni, hogy a signature buildingeket mind kioldjuk, hogyha nem unlock all móddal játszunk, az egészen biztos, nagyon-nagyon sokat kéne vele játszani ahhoz, hogy ez menjen. Ami miatt viszont nagyon jók ezek a signature buildingek, hogy különböző előnyökkel járnak a város számára, például ez az Auto Center rögtön segíti a városnak az iparosodását, és teljesen ingyenesen elérhetőek, ami azért is jó, mert hogyha teljesen ingyenesen elérhető, akkor áthelyezni is teljesen ingyenesen lehet, tehát ha nem sikerül először jó helyre megépíteni, vagy éppen mint én is elfeledkeztél először a tereprendezésről, akkor sincsen semmi probléma, költségmentesen tudod áthelyezni azokat. Ha pedig nem unlock all móddal játszol, akkor még tapasztalati pontot is kaphatsz érte. Egyébként nem is keveset, mert van olyan signature building, amely akár több ezer tapasztalati pontot is jelenthet. Nézzük ezek után, hogy hogyan sikerül kialakítani ezt az új városrészt medium, illetve high density rezidentálokkal. A mai rész pedig arról is fog szólni, hogy próbálgatom a különböző signature buildingeket, habár tele lehetne rakni mindenféle felhőkarcolóval a várost, hiszen ezek nem kerülnek semmibe sem, az nem lenne természetes, tehát próbálom majd ezeket fokozatosan részről részre kioldani. Amit pedig itt megépítettem, az nem más, mint az első vagy a második amerikai típusú commercial signature building. Az, hogy amerikai típusú, az azt jelenti, hogy ez már a játék indulásakor elérhető volt, ez pedig a Streamline Dinner, egy ilyen helyes kis amerikai bistró, ahol minden bizonnyal kilós hamburgereket is árulnak, és utána jött az ötlet, hogy akkor már miért ne építsünk ide a környékére egy ilyen bevásárló utcát, amúgy is látszik, hogy nagyon zöld itt a terület, úgyhogy egészen biztos, hogy ennek itt keletje lesz. Viszont mivel brit stílusú városról van szó, ezért mindenképpen szeretném, hogyha brit típusú signature buildingek is lennének. Ezekből van szép számmal, elsősorban a kocsmák, hotelek, illetve van egy nagyon nagy méretű szupermarket is, amit majd a későbbiekben meg fogok építeni, vannak ebben a kínálatban, másodrészről pedig a benzinkutak azok, amelyek még itt szerepelnek. Most így első körben megépítek akkor egy ilyen kis helyes teraszos kocsmát, ez nagyon jól hozza a brit stílust. Itt, ha nem is kilós hamburgereket lehet kapni, de mindenképpen jó söröket, illetve, ami nekem még fontosabb, a cider. Egyébként amikor
Nagy-Britanniába ittam cidert, utána egy ideig nem bírtam meginni az itthoni cidert, mert annyira más ég és föld a különbség az ottani frissen csapolt cider között, illetve az itthon sokszor nem frissen csapolva, hanem inkább dobozban kapható cider között. Ahogyan pedig nézegettem így a különböző signature buildingeket, kicsit úgy vagyok ezzel, mint a gyerek, amikor beszabadul az édességboltba, hogy most van már több mint 100 signature building a 6 darab region pack-kel együtt, hogy akkor mit is építsünk meg. Bár az én esetemben nem az édességbolt, hanem mondjuk inkább egy hentes üzlet lenne az, ami ezt a beszabadulást jelenti, hogyha már a kajákról van szó. Na de most maradjunk a témánál, a CS2-nél, és nézzük akkor, hogy milyen signature buildinget lehet megépíteni. Azt mondtam, hogy akkor fokozatosan építkezünk, és az az elképzelésem, hogy akkor most építsünk egy igazi bevásárló központot. Mert hogy ilyen eddig még nem volt a City Skylines 2-es videók során. Egy kis szolgálati közlemény, amit már kiírtam a Facebookra is, amelyet szintén Andrew City Life néven találtok meg, jelölhettek ott is nyugodtan. Szóval csoportosítottam, kategorizáltam a különböző City Skylines 2-es videókat, így innentől kezdve Port Shadowt, Flórát, Eurográdot és King's Cross-t is megtaláljátok, hogyha a lejátszási listákra kattintotok. Már muszáj volt ezt a csoportosítást elvégezni, ezt a kategorizálást, mert már több mint 60 City Skylines 2-es videó volt, úgyhogy így már nem igazán lehetett átlátni a videókat, illetve a jövőben folytatódni fog a kategorizálás. Az a tervem, hogy minden egyes játékot becsoportosítok, amelyből sorozat lett, tehát már nem csak úgy fogjátok megtalálni, hogy hétfői városépítés, szerdai szimulációk, illetve pénteki stratégiák, hanem kategorizálva rendesen, és így akkor a közel 300 videó között mindenki kedvére tud majd böngészni. Na de, vissza a városépítéshez, tehát eddig még nem volt arra példa, hogy egy igazi bevásárló központot építettem volna. A korábbiakban a Port Shadow-s tartalomban, az angol Port Shadow-ban című tartalomban én már mutattam azt, hogy hogyan néz ki az angol bevásárlóközpont, úgyhogy most arra gondoltam, hogy ezt az európai stílusú marketplace-t fogom ide lerakni. Ez azért is lesz jó, mert hogy az ilyen bevásárlóközpontok mellett tudnak igazán érvényesülni ezek a kétoldalú parkolós utak, mindjárt meg is húzom őket, próbálom úgy csinálni, hogy nagyjából egyenlő távolságra legyenek. Persze ez nem mindig sikerül, de majd ki fogom ezt is javítani. Szóval az a lényeg, hogy ezek a kétoldalú parkolós utak, ezek nagyon jól tudnak mutatni az ilyen bevásárlóközpontok mellett, illetve még a stadionok mellett is, és hát gyakorlatilag a rendes parkolóhoz képest töredékéért tudjuk megépíteni ezeket. Még itt próbálkozok, hogy egy másik fajta
signature buildinget is passzintsunk ide be, menni fog ez is, csak egy kicsikét át kell gondolni ezt a struktúrát, és akkor itt majd be fogom fásítani az egészet. A Propline Tool-t azt közben leírtottam, mert igazából csak bezavart a játékba, szintén szolgálati közlemény, vagy ez inkább technikai közlemény lehet, hogy az idő alatt, amíg forgattam ezt a videót, illetve felvettem ezt a videót, ez körülbelül 2 óra volt, és ezen idő alatt 3-szor fagyott ki a játék. Az is igaz, hogy lehet, hogy a felvevő, az OBS az, ami nem szereti azt, hogyha egyszerre ez is működik, meg a CS2 is működik, de hát ha nincsen felvevő, akkor nincsen gameplay videó sem, úgyhogy ezzel nem tudok mit csinálni, inkább benyeltem azt, hogy többször lefagyott, amíg készítettem a videót. Tehát itt lehet, hogy most a hiba nem a játékban, hanem az én készülékemben van, ennek majd utána fogok nézni. Itt van ez a hatalmas bevásárló központ, ez a Marketplace, amely 670 embernek ad munkát, és ahova már el is kezdtek jönni a vásárlók. Itt még egy kicsikét zöldítek, fásítok, mindjárt barátságosabb, így a környék, és ide mellé pedig még be fog férni egy másik signature building is, viszont azt nézem, hogy itt jól meg lehet teremteni a kapcsolatot a Marketplace és a város között. Van némi szintkülönbség, ez egyébként tudatos volt, már amikor a CS1-ben építkeztem, és rájöttem arra, hogy jól néz ki, hogyha bizonyos épületek, bizonyos jelentősebb épületek kicsit magasabban helyezkednek el, mint mások, úgyhogy lehetett volna ezt a völgybe is megépíteni, de végül úgy döntöttem, hogy akkor csinálok egy mesterséges hegyet, vagy emelvényt, és oda fogom akkor megépíteni ezt a 2 signature buildinget. Ezt egyébként azért nem láthattátok, mert akkor szintén kifagyott a játék, amikor egy kicsit megemeltem itt a terepet, de az a lényeg, hogy most már sikerült megépíteni a másik signature buildinget is, ami pedig a One Stop Station névre hallgat. Ez egy nagyméretű benzinkút, és akkor majd itt kell ennek a környékén is megteremtenünk a lakótelepet. Alapvetően egyébként nem lenne ez kötelező, csak sajnos hamarosan ki fogja jelezni a játék, hogy nincsen elég vásárló. Ugye ez egy eléggé nagy épület, és most még csak 11 000 a lakosságszám, tehát ebből a szempontból is problémás lehet az Unlock All mód, ezért mondtam azt, hogy nem célszerű mindent megépíteni azonnal, mert előfordulhat, hogy túlságosan nagyra tervezzük a kabátot, ami azt jelenti, hogy például nem lesz elég kereslet az adott épületre, vagy mondjuk idegenül fog hatni egy hatalmas felhőkarcoló a kertesházak között, úgyhogy ezért érdemes csak ésszel módjával építeni ezeket a signature buildingeket. Ezt a bevásárló központot viszont mindenképpen meg akartam építeni, és a későbbiekben majd szeretnék még több ilyen outlet centert, illetve külvárosi nagyobb bevásárló központot létrehozni. Van bőven erre signature building, amivel ezt meg lehet tenni, hiszen például a német csomagban is vannak ilyen épületek. Ha viszont már itt van ez a nagy épület, akkor teremtsük meg neki a közlekedését.
Egyelőre az alapvető közlekedési lehetőségeket tekintve még olyan nagyon sok variáció nincsen, mert még nincsenek trollibuszok a játékba, illetve a bicikliket is csak ígérik, de még ezek nem jöttek el. Úgyhogy a két lehetőség a busz, illetve a villamos, nyilván ide taxival nem annyira szívesen jönnének az emberek, és ezek közül is most itt a King's Crossnál azt érzem, hogy leginkább a busz az, ami opció lehet. Egészen egyszerűen azért, mert hogy a város szerkezet az alkalmasabb arra, hogy egy busz hálózatot alakítsunk ki, úgyhogy ekkor jött az az ötlet, hogy buszokkal oldjuk meg első körben a közlekedést. Akik nézték az eddigi CS2 tartalmakat, azok már megszokhatták, hogy én ilyen mega hosszúságú városon átmenő járatokat szoktam létrehozni, nem csak a villamosok, hanem a buszok vonatkozásában is. Mondhatnám azt, hogy metróbuszokat hozok létre. Úgyis mostanában eléggé divatos ez a kifejezés, habár amit a tisztelt BKVK akar, annak semmi, de semmi köze nincsen a metróbuszokhoz. Hogyha valaki valódi metróbuszt akar látni, akkor minimum Prágáig kell elmenni, és még az sem az a metróbusz, ami az úgynevezett BRT rendszer, vagyis amit a latin-amerikai városokban lehet látni, vagy akár mondjuk Los Angelesben, illetve még Sydneyben is volt erre példa. Na mindegy, általában én tehát ilyen nagyon hosszú járatokat szoktam létrehozni, de most ennek a városnak a szerkezete ez inkább a rövidebb járatokat teszi szükségessé, úgyhogy elindulunk először egy járattal, de aztán az egészen biztos, hogy majd több is lesz. Már lehet is látni, hogy megmutatkozott itt a probléma, nincsen elég vásárló a nagy bevásárlóközpontnál, és ez még egy ideig így is lesz, szerintem föl kell legalább, hogy növekedjen ez a város egy ilyen 20-30 ezerre, vagy akár még nagyobbra is, hogy megfelelően nagy legyen a kereslet erre a bevásárlóközpontra, viszont próbálom ezt azzal segíteni, hogy akkor létrehozok ide egy buszvonalat. Megépítettem az előbbiekben egy központi kicsi buszterminált. Nagyot nyilván azért nem építettem, mert egyrésztről bajosan férne el bárhova is, másrésztről viszont nagy költségekkel is járna, úgyhogy maradtam ennél a kis buszterminálnál. Most már, miután leforgattam a videót, eszembe jutott, hogy akár a Modern Architecture-nek a buszterminálját is használhattam volna, de az is többe került volna, szóval jó lesz ez nekünk így, egy ilyen kicsi központi buszterminál, és egészen idáig megcsinálom a buszsávokat is, hogy ne legyen semmifajta fennakadás. Fogom, megépítem a megállókat, most még viszonylag egyszerű a városszerkezet, és ide gyakorlatilag oda-vissza úttal együtt nem több mint 10-12 megállós buszvonalat fogok létrehozni, és aztán majd több ilyen is lesz. Közben, mivel elkezdtek már az új városrészbe beköltözni, de a busz még nem ért ide, tömegesen megindultak a taxik. Még jó, hogy legalább taxiszolgáltatásunk van, különben lehet, hogy még nagyobb lenne a tumultus. Így megvan az első buszvonal, és arra gondoltam, hogy akkor legyen ez a brown busz, vagyis a barna színvilágot célzom meg a buszoknak a kiválasztásánál, és akkor ez lesz a 101-es busz, ez Port Shadowból már ismerős lehet ez a jelölés, ott is 101, 102 és így tovább jelöltük a buszokat. A 101-es busz közlekedik,
a kicsi központi buszállomástól, ez Little Central Bus, egészen a Marketplace-ig, vagyis a piacig, amely valójában egy nagyméretű bevásárló központ. És itt összesen 3 darab buszt fog felhasználni, ez a viszonylag rövid vonal. És aztán arra gondoltam, hogy majd akkor több ilyen, viszonylag rövidebb buszt ki fogok jelölni. A 2-es vonal az rögtön mehet ide az új városrészbe, ide is beépítek egy ilyen kicsi buszállomást, csak még a helyes irányt kell megtalálni, hogy hogyan is legyen ez. Így akkor ide beépítek egy ilyen kis szervízutat, és jöhet is ide a buszállomás. És akkor a 102-es busznál az lenne a cél, hogy más útvonalon jusson el, mint a 101-es busz. Ugye most ezekkel a viszonylag rövidebb buszvonalakkal az a célom, hogy minél nagyobb részét föl tudjam tárni a városnak. Itt jöhet az angol kocsma mellett, itt be fog fordulni, és majd ezen a Fashion Streeten, vagy bevásárló utcán meg fog állni, viszont nem akarom kinyírni a parkolókat, úgyhogy inkább egy kicsit hátrébb fogom tenni, mondjuk oda, ahol már nincsenek parkolók, és akkor ide a körforgalomhoz még egy megállópárt beépítek, és itt lesz a vége az új busz végállomásnál, új buszterminálnál. Mehet is a vonalnak a kijelölése. Lehet látni, hogy ez rögtön másfajta útvonalat fog bejárni, mint a 101-es busz. Ugye ez is a cél, és majd még további buszjáratokat is fogok itt kijelölni, hiszen az lenne a lényeg, hogy minél többen használják a közösségi közlekedést. Megvan a 102-es busz, próbálom itt is megtartani ezt a barna színt, illetve nyugodtan mehet oda be a 101-es busz mellé. Későbbiekben majd úgy is ki lehet bővíteni ezt a buszterminált. Nem fog sikerülni ugyanazt a barna színt elérni, de ez tulajdonképpen mindegy. A lényeg, hogy nagyjából hasonló legyen, Little Central Bus, és első gondolatom az lett volna, hogy Forest Hill, de aztán arra gondoltam, hogy ha már ez egy angol város, akkor adjunk igazi, hamisítatlan angol megnevezéseket, úgyhogy így ez lesz a Victoria Hill Bus Station, és ez az egész negyed is így a Victoria Hill névre fog hallgatni, és innentől kezdve erre mondtam, hogy menet közben jönnek a jó ötletek. Az összes negyednek az elnevezése kapcsolódni fog valamilyen módon Angliához, illetve a brit birodalomhoz. Lehet, hogy történelmi elnevezést fogok adni, de az is lehet, hogy mondjuk egy létező angol településnek a nevét fogom adni, ezt majd még kigondolom, viszont én szeretem ezeket a tematikus elnevezéseket, például az egyik legelső városom, ami ráadásul téli város volt, még a Snowfall kiegészítővel, az Cream volt, így írtuk, hogy Treme, és ott pedig minden egyes városrészt valamilyen klasszikus zenészről neveztem el, klasszikus zeneszerzőről, tehát volt Puccini Quarter, Verdi Flats, akkor
Volt az orosz negyed, az például Muszorgszkij nevét kapta, és így tovább. Én minden esetre szeretem ezeket a tematikus elnevezéseket, ugye ezt láthattátok már Flora városában is, kicsit megkönnyíti az embernek a dolgát, hogy milyen nevet is adjon az egyes városrészeknek. Persze lehet használni a játék által készen felkínált város rész neveket is, vagy lehet azt egy kicsit átalakítani, vagy van, aki ezzel egyáltalán nem foglalkozik. Én azért szoktam vele foglalkozni, mert így egy kicsit jobban magaménak érzem a várost, és ahogyan ezt már mondtam, hogyha magadénak érzed a várost, akkor szívesebben is fogod építeni, hiszen akkor megszereted a saját városodat. A következő buszvonal, a 103-as busz, az tényleg nem fog sok megállóból állni. Gyakorlatilag az a lényeg, hogy a Little Central Bus-t azt összekösse a gyárnegyeddel, és ennek megfelelően, mivel ezt a későbbiekben egészen biztos, hogy hosszabbítani fogom, a gyárnegyedhez nem is építettem most semmilyen fajta buszterminált sem, hanem csak hagytam ott úgy, ahogyan van, csináltam egy egyszerű buszfordulót, az is teljesen meg fogja tenni, de az egészen biztos, miután azért van bőven kereslet az industriára, hogy azt bővíteni fogom, úgyhogy nem lenne értelme oda busz megállót, illetve buszállomást tenni. Busz megállót természetesen teszek, csak buszállomást azt nem fogok tenni, és akkor jött a következő ötlet, hogy ezt hogyan nevezzem el. Ez lesz a Drake Yard, Sir Francis Drake után szabadon. Ugye Drake volt az, aki egyrésztről borzasztó kegyetlen kalóz volt, és nagyon sok mindent összeharácsolt a brit birodalom számára, emiatt első Erzsébet királynő lovaggá is ütötte, de ami igazán nagy tette volt az, hogy a vezetésével sikerült megállítani a félelmetes spanyol armadát, amellyel egyben véget is vetett a spanyol gyarmatosítási törekvéseknek. Az 1588-as spanyol armadának a megállítása, illetve a flottának az elsüllyesztése, szétverése jelentette egyben a spanyol aranyszázadnak a végét is. A legenda szerint egyébként ez valószínűleg már csak utólag egy városi legenda, amikor rémülten mentek hozzá, hogy közelednek a spanyolok, akkor ő előbb még befejezte a játékot, amit játszott, majd felkerekedett és legyőzte a legyőzhetetlennek hitt spanyol armadát. A többi pedig már történelem. Ennek a városnak a története pedig úgy folytatódik, hogy kialakítjuk a Marketplace melletti lakótelepet, majd folytatjuk a buszvonal kijelölését. Jöhet akkor a 104-es busz megépítése is. Szeretnék egy alternatív utat a Marketplace felé, különösen azért, mert hogy most már itt a környéket is sikerült belakni, úgyhogy az első dolog, amit itt megépítek, az egy összekötő út itt a szeméttelep mellett. Jó nagyra nőtt ez a szeméttelep, majd egészen biztos, hogy ezzel a későbbiekben kell valamit csinálni, valahova ki kell ezt telepíteni, vagy valami korszerűbb módját kell találni a szemét eltakarításának. De ugye az a probléma, hogy az egész városunk anyagi jóléte az a gázerőműtől függ,
Márpedig, hogyha a gázerőmű nincsen megfelelően kitakarítva, érts, hogyha megtelik a szeméttelep, akkor a kukásautók nem tudják a szemetet elvinni, szóval, hogyha a gázerőmű nincsen megfelelően kitakarítva, akkor töredékét termeli az eddigi energiának, ami azt jelenti, hogy nem tudjuk értékesíteni az energiát, és ez azért problémás, mert hogy akkor mindjárt veszteséges lesz a városunk. Tehát tetszik vagy sem, de most minket a gázerőmű tart fönn, legalábbis ez garantálja azt, hogy a bevételünk több legyen, mint a kiadásunk, vagyis nyereségesek legyünk. A 104-es buszt pedig úgy szeretném megépíteni, hogy a város északi részén is föltárja azokat az épületeket, illetve azokat a városrészeket, amit eddig még nem sikerült. Itt már egy kicsit úgy építkezünk, hogy a semmi közepén, de ezzel nincsen semmi baj, mert hogy a későbbiekben majd ide be lehet építkezni, és akkor ennek is itt a Marketplace-nél lesz majd vége. Ide még be lehet építeni két ilyen kis összekötő gyalogutat, hogy könnyebben tudjanak oda jutni az emberek a buszhoz. Próbálom azért úgy építeni, hogy a zebrának megfelelően. Most látom, hogy majd a későbbiekben még itt le lehet szedegetni a zebrákat, illetve mivel itt ilyen szépen beépültek a lakóházak, ezért ide még beteszek egy megállópárt. Csak ezt az egyszerűbbet, az is elég lesz nekik. Csak jó érzékkel sikerült rossz irányba letennem, megkevert ez a baloldali közlekedés. De hát egy angol városban ez nem is lehet másképpen, mint hogy balra tarts, szabály van. És akkor jöhet a 104-es busz útvonalának a kijelölése. Itt eljön ezen a kis körúton, és utána a Victoria Hillnek a szélén fog végig menni egészen a Marketplace-ig. Viszont mivel itt sűrűbb a beépítettség, ezért úgy gondolom, hogy akkor menjen egy kicsit közös útvonalon a 101-es busszal. Itt vissza jövünk a másik irányba, egészen a Little Central buszig. Így most már összesen 4 vonalunk van, amely a városnak a különböző részeit tárja fel, viszont figyeltem arra is, hogy legyenek kapcsolódások. Itt majd a későbbiekben még meg lehet építeni a további megállókat. A 104-es busz tehát megy a Little Central Bus-tól, LCB, rövidítés, egészen a Marketplace-ig, de más útvonalon, úgyhogy ezt úgy fogom jelölni, hogy via Victoria Hill. Majdnem Forest Hill-t akartam írni, de ez már a Victoria Hill, és természetesen ő is megkapja ezt a csinos kis barna színt. Érdekes, hogy eddig ez fogyasztja el a legtöbb buszt. Ha jól láttam, akkor összesen 10 buszt fognak majd itt használni. Ami azt jelenti, hogy hamarosan viszont akkor bővíteni kell a buszgarást is.
Jöhet a következő napirendi pont, most már itt az ideje annak, hogy építsünk egy középiskolát is. A UK csomagban háromféle iskola található, 2 általános iskola és 1 középiskola. Érdekes módon a college, illetve az egyetemek ebben a csomagban nem kaptak helyet, és a középiskola is meglehetősen nagy méretű, úgyhogy most azt próbálgatom, hogy hova is fog ez elférni. Végül aztán itt a városnak a délnyugati részén találtam neki helyet, mondjuk itt is végre kell hajtani a tereprendezést, illetve a terepnek a lesimogatását, de most már ez egészen jó lesz majd, hogyha ide ezt be tudjuk rakni. Ide bekerül ez a nagyméretű középiskola, jó sok pénzbe is került, és akkor majd a későbbiekben ezt természetesen ki is lehet bővíteni, viszont ide mindenképpen meg kell teremteni majd a közlekedési feltételeket is, mert hogy ez eléggé messze van a várostól, viszont nem tudtam máshová rakni, mert hogy nagy a mérete, szóval nem fog elférni máshol. Nézzük akkor az 5-ös buszt, hogyan fogom meghúzni. Ez tényleg egy nagyon rövidke kis járat lesz, mert gyakorlatilag 4 vagy 5 megállópár az, ami kell neki, hogy idáig el tudjon jutni a középiskoláig. Most ezt ilyen cul-de-sac megoldással itt lezárom, a későbbiekben viszont nem zárnám ki azt, hogy akár majd valamilyen felüljáró, illetve összekötés is épüljön ide. Már el is kezdtek bőszen jönni a középiskolába, 1500 férőhellyel rendelkezik ez a középiskola, és a későbbiekben majd ez még bővíthető. Építsünk egy ilyen normál parkolót is, és ezt is határoljuk le, mert szerintem úgy jobban néz ki, hogyha csak ilyen kis szakaszon jelenik meg a parkoló, és tulajdonképpen elég is lesz ez majd az embereknek, mert az iskola maga is rendelkezik egy saját beépített parkolóval. Jöhet a 105-ös busz, mondom, ez nem igazán hosszú járat, a későbbiekben majd lehet, hogy ezt át kell gondolni, még azt sem tartom kizártnak, hogy majd erre fele egy villamos kapcsolatot is meg fogok építeni, de akkor az inkább az északi részéről fogja megközelíteni az iskolát. A 105-ös busz tehát Little Central Bus-tól a High Schoolig fog menni, és ez pedig a King's High nevet fogja viselni, hiszen King's Cross magának a városnak a neve. Ahogyan pedig nagyban építkezek, észreveszem, hogy bizony a profitunk az megcsappant, eddig olyan 15-20 ezer volt, most pedig körülbelül 4-5 ezerre zuhant vissza. Mi az, ami történhetett? Hát természetesen a régi problémával szembesülünk, amely már korábban is gondot okozott, mégpedig az, hogy szemetes a gázerőmű, ennek következtében sokkal kevesebbet termel. Úgyhogy nem tudtam mást csinálni, fölhúztam ide egy újrafeldolgozó központot. A baj persze nem jár egyedül, az újrafeldolgozó központ az megnövekedett, vízkapacitást kíván, úgyhogy azt is ki kellett bővíteni. Most amint sikerül ezt kitakarítani, már jó lesz. Mondták, meg én is hallottam, hogy van arra lehetőség, hogy importáljuk a szolgáltatásokat, így a szemétszolgáltatást is. Nekem most ez így vált be, mindjárt újra pozitívba kerül az eredményünk, vagyis mindjárt újra nyereségesek leszünk, most már ez meg is történt,
viszont ez a kis kaland 880 000 pénzbe került, úgyhogy most már nagyon össze kell kapnia magát az embernek, hogyha nem akar csődbe menni. Most szerencsére már újra van profitunk, és a város is egészen jól alakul, hiszen már több mint 15 000 lakosunk van, tehát a mai penzumnak a felét tulajdonképpen már elvégeztük. Hosszú távon azonban mindenképpen az irodák fognak majd megoldást nyújtani a pénzügyi problémákra, úgyhogy be is építettem egy signature buildinget, ezt a Principiist, amelyet a korábbiakban Port Shadow városában már láthattatok. Ez az alapirodai signature building, hogy az irodákból nincsenek külön észak-amerikai, illetve európai stílusúak, és ez az, ami majd a továbbiakban a város bevételének alapjául fog szolgálni, illetve a különböző irodafejlesztések is. Nézegetem a különböző gyáripari signature buildingeket is, de egyelőre még nem találok neki elegendően nagy helyet, hogy ezt megépítsem. Viszont van itt a Rockstarnak a háza, ezt a signature buildinget is meg tudjuk építeni. Ezekből sem építenék túlságosan sokat, mert a korábbi városaimban, szintén Port Shadowban sikerült megépíteni a Popstarnak a házát, amely tulajdonképpen a Rockstar háznak az európai változata. Szóval a korábbi városaimban már volt azzal probléma, hogy nem tudtak kifizetni a Rockstar a lakbért. Szóval lehetséges, hogy nem eléggé jól fizetnek a haknik, megoldás lehet adott párt szimpatizánsává válni, ebben az esetben akár már az e-mailjei is közvetlenül a pártközpont e-mail címére érkezhetnek. Természetesen a valósággal való bármilyen hasonlatosság pusztán a véletlen műve lehet. Itt viszont a 104-es busz vonalán akkor kezdjünk el építkezni. Tulajdonképpen ez az a buszvonal, ami a semmi közepén épült, mert hogy ugye ez az, ami összeköti a Victoria Hillen keresztül a Little Central Bus-t a Marketplace-szel, viszont itt még egyelőre nincsenek házak, viszont mivel van buszközlekedés, ezért akkor azt gondoltam, hogy ide bátran lehet tervezni az angol negyedekből, és az angol épületeknél nyugodtan meg lehet valósítani a heterogén építkezést, amelyet a korábbiakban Flora városában már mutattam, vagyis, hogy vegyesen rakjuk le a light, illetve a medium density rezidentálokat. Valójában az angol épületeknél a medium density teraszos házak, azok engem méretükben inkább a low density vagy light rezidentálokra emlékeztetnek, de még bennem van ez a SimCity-s beidegződés, hogy low density rezidentál helyett light rezidentált mondok, de azt hiszem, hogy a lényeget értitek. Viszont ezeket nagyon jól lehet kombózni, és úgy láttam, hogy akár még az Urban Promenade házakkal is lehetőség van arra, hogy ezeket keverjük. Nem mutatnak ezek sem idegenül az angol épületek között. Így akkor a Victoria Hill szélén megteremtjük a 104-es busznak a forgalmát is, ami azt jelenti, hogy majd ide be lehet építeni még megállókat, és így akkor fokozatosan lehet kialakítani ezt a negyedet, a Victoria Hillt. Ide még jöhetnek a low density rezidentálok, illetve ahol ilyen kisebb helyek találhatóak, oda szeretem alkalmazni a sorházakat is, akár amerikai, vagy akár európai változatban is. Ránézve az oktatásra,
most már csak főiskolánk, illetve egyetemünk nincsen. A főiskolát mindenképpen meg kéne építeni. Az alternatívák között azt találtam, hogy mind megépítési, mind pedig fenntartási költség szempontjából a legolcsóbb a francia típusú kollégium, amely 450 ezres építési költséggel jár, még ez a Modern Community College lenne jó, de ez viszont nagy, a 450 ezret még be tudom vállalni, az ilyen 800 ezret meg 1 milliót már kevésbé szívesen, a college-oknak a többsége ugyanis annyiba kerül, viszont ezt akkor meg kell gondolni, hogy hova építse meg az ember ezt a francia típusú college-ot, hogy ne legyen tájidegen. Ennek a fenntartási költsége is valamivel kevesebb, mint a többi típusú főiskolának. Én arra gondoltam, hogy ide a buszállomás mellé ezt be is lehet építeni. Azért is nagyon szeretem ezt a főiskolát, mert pici, könnyen el fog férni, és akkor ehhez jól lehet passzintani az Urban Promenades-es házakat. Egyébként, hogyha német stílusban építkeznék, akkor a német stílus is jól néznek ki a francia típusú kollégiumhoz, és hát természetesen a francia típusú épületek is, de azt azért mondtam utoljára, mert úgy gondolom, hogy az egyértelmű, hogy azok jól mutatnának vele. Itt még be lehet építeni egy-két ilyen Urban Promenades-es házat, és idővel majd ez úgyis át fog alakulni. Ez a környék valószínűleg, hogy nagyobb házak jönnek adott esetben, akár irodák is, de mivel a különböző high density residentálok az angol épületek között nem annyira magasak, ezért az irodák építésével mindenképpen vigyáznék. Itt a nagyméretű irodákra, a felhőkarcolókra gondolok, hogy azokat ne vigyük túlzásba, mert az erőteljesen rombolná a városképet. Szóval nem kell ide nekünk se 60 centis kilátótorony, 500 méteres pedig még kevésbé. Viszont lehet, hogy a későbbiekben majd kelleni fog egy másik általános iskola. Egyelőre még kijelölöm a negyedeket, ahonnét a középiskola tudja majd fogadni a diákokat. Ezt igazából csak azért csinálom, mert bár elég sokan jogosultak arra, hogy középiskolába járjanak, mégis sokkal kevesebb a kihasználtsága, mint az indokolt lenne. Közben egy kis kerület igazítás, csinosítás, illetve elnevezés, ez egy eléggé külvárosi kerület, itt ezzel a Marketplace-szel, úgyhogy ezt Londontól nem olyan messze található Readingről neveztem el Reading Place-nek. Talán a jellege is hasonló, mint az említett városnak. És ide is jöhetnek a középiskolából a diákok. A buszközlekedés azt gondolom, hogy most már eléggé jó, 5 busszal és egy intermodális csomóponttal, hogy ez megvalósuljon, viszont mindenképpen szeretnék majd a későbbiekben, hogyha kicsit jobban állunk anyagilag, egy keresztirányú villamost is, tehát nem felejtettem el a villamosnak a megépítését, csak így első körben most a buszok jobb ötletnek tűntek, illetve őszintén reménykedek abban, hogy hamarosan a trollibuszok is bekerülnek a játékba. Némi kis felüljáró igazítás, csinosítgatás után most akkor nézzük is, hogy mik az aktuális hírek a City Skylines 2-vel kapcsolatosan. Most úgy látom a különböző Facebook bejegyzésekből, illetve a közösségi média megnyilvánulásokból, hogy nagyon rápörögtek ezekre a Region Packs-es tartalmakra. Gyakorlatilag hétköznaponként
minden nap, vagy minden másnap, akár naponta többször is jön olyan content, ami a Region Packs-es tartalmat népszerűsíti, ami azt gondolom, hogy alapvetően nem baj, hiszen például így fölhívja a figyelmet arra, hogy mondjuk a kínai packben vannak felhőkarcolók, vagy hogy a kelet-európai packnek az erőssége az, hogy sokfajta iskolai, illetve oktatási épületet lehet építeni, viszont úgy egyéb híreket nem kaptunk a CS2 házatájáról, amit tudunk, hogy még 2 darab Region Packs vár ránk, ezeket időközben meg kellett cserélni, mert hogy előzetesen az volt a terv, hogy február 24-én jön a keleti parti amerikai csomag, március 3-án pedig a délnyugati amerikai csomag, most ezt megcserélték, úgyhogy előbb kaptuk meg a mai nap a délnyugati amerikai csomagot, és majd március 3-án pedig kapjuk az észak-keleti csomagot, és onnantól kezdve akkor vége van a nagy ajándék esőnek, nem lesz több Region Pack, legalábbis nem kaptunk ezzel kapcsolatosan bejelentést, viszont mi az, amire akkor várhatunk, illetve számíthatunk, mert hogy akkor most már jönnének a fizetős tartalmak is. Egyrészről második negyedévre ígérték jelen pillanatban a Bridges and Ports első nagy DLC-t, amely majd kikötőket, világító tornyokat és természetesen, ahogyan a neve is mutatja, hidakat fog hozzáadni a játékhoz, több mint 100 új eszközt, összetett, illetve a Marine Industries, ami a tengerészeti iparágat jelenti. Én gyanítom, hogy valami olyasmi lesz, mint a CS1 Sunset Harborjában a halászati iparág, szóval ezzel lehet majd bővíteni a játékot. Ezt úgy nagyjából tudjuk, én azt szoktam mondani, hogy ebbe gyakorlatilag bármi beleférhet, ezeken felül is, tehát lehet az is, hogyha mondjuk merészek a készítők, akkor tényleg olyan egyedi hidakat kapunk, mint mondjuk a nyitható híd, mint amilyen a Tower Bridge, csak annak mondjuk egy iparibb kinézetű változatát, de ezt tényleg még egyelőre nem lehet tudni, lehet, hogy belerakják a monorailt, lehet, hogy nem, de mondom, hogy ez, hogy Bridges and Ports, ez így olyan nagyon sokat nem mond, nyilván van egy kötelező alapkör, és aztán majd eldöntik, hogy mit raknak még bele, vagy akár már el is döntötték. Itt közben nekem a halálozási hullámot kell orvosolni, építeni fogok ide egy kicsi francia krematóriumot, ez a legjobb és legbiztosabb megoldás szerintem arra, hogy ezt most kezelni tudjuk. Ugye mondtam, hogy helyhiány van, hát ezt a kicsi francia krematóriumot pontosan arra találták ki, hogy gyorsan és hatékonyan tudjuk elszállítani a testeket. Viszont vissza a City Skylines-szal kapcsolatos kiegészítőkhöz van egy másik fajta csomag is, amely szintén fizetős csomag. Ez még jelen pillanatban, itt most 2025. február 22-én veszem föl nektek ezt a videót, 24-én fogjátok ugye látni, tehát jelen pillanatban, amikor én még ezt szombaton föl veszem, akkor úgy néz ki, hogy 2025 első negyedévére, tehát ez azt jelenti, hogy március 31-éig bezárólag ígértek nekünk még 3 darab Content Creator Packet és 3 darab rádióállomást, akiknek megvan a Waterfronts Expansion Pass, vagy már eleve elővételben a nagy csomagot vették a játékból, ami ugye eredeti áron 140 euró lenne, és akkor így van 35%-kal leárazva 90 euróra. Azok ezt
ajándékba fogják megkapni, kvázi a legelső DLC, a trópusi házas DLC-nek a fiaskója miatt cserébe egyfajta kompenzációként. Akik pedig nem, azok azt gondolom, hogy majd úgyis megvehetik külön fizetős tartalomként. Viszont ugye ennek 2025 március végéig kéne megjelennie, és erről egyelőre semmit nem tudunk, hogy ez mit fog tartalmazni. Ami nekem az érzésem, de ez csak megérzés, hogy olyan épületek lesznek benne többségében, amelyek a Content Creator Pack-ekben nem voltak. A Content Creator Pack-ekben, amik kevésbé szerepeltek, talán azok az irodák, most a kínai csomaggal kaptunk egyet, és azt hiszem az amerikai csomaggal is fogunk kapni, de olyan nagyon akár kisméretű, akár nagyméretű irodát azt nem annyira kaptunk, ami viszont fontosabb a különböző parkok, illetve metróállomások, amik ebben szerepelhetnek. De ez tényleg csak feltételezés, tehát én sem tudom, hogy mik fognak ebben szerepelni, illetve az sem kizárt, hogy megint tolják az egészet egy negyedévvel. Most minden esetre az, hogy már új tartalmakat kaptunk, és ténylegesen ezzel a 8 darab csomaggal, amit kapunk, ha nem is mindegyiket töltjük le, hanem csak egyet-kettőt, akkor nagyon jól ki lehet bővíteni a játékot, nagyon jól föl lehet vele dobni a várost, mint ahogyan itt is láthatjátok, hogy most már egészen szépen kezd kialakulni ez a brit stílusú város, és hamarosan most már elérjük a 20 000-es lakos számot is. Összességében, tehát annyit tudok elmondani a City Skylines kiegészítőkről, hogy mind első, mind pedig második negyedévben várhatóak újdonságok, utána azt gondolom, hogy el fognak menni nyári szabadságra a tervezők, illetve a játék készítői, és akkor majd szeptember után kapunk híreket arról, hogy mi lesz a folytatásban. Én nem lennék meglepődve azon, hogyha 2025 végén még egy nagyobb DLC-t kapnánk. Ugye most nagyon fontos az, hogy pörgessék a játékot olyan értelemben, hogy egy kicsikét népszerűbb legyen. 53%-on áll még mindig, csak a minden értékelés alapján. Mondjuk ez nem kevés, mert 48 000-en értékelték magát a játékot, viszont ezen a vegyes értékelésen még bőven van mit javítani. Különösképpen, hogyha belegondolunk, hogy a Paradox Colossal Ordersnél aztán pénz, paripa, fegyver, minden a rendelkezésre áll, hogy egy baromi jó játékot csináljanak, tehát ez nem a City States féle one man show, vagy nem egy olyan játékfejlesztő cég, akik kevesen vannak, itt tényleg minden eszköz a rendelkezésre áll ahhoz, hogy jó játékot tudjanak csinálni. Hozzátéve, már ezt is mondtam, hogy a városépítő szerintem a legnehezebb műfaj az összes játék közül, már az összes ilyen szimulációs játék közül. A hagyományos valós idejű, illetve körökre osztott stratégiákat nem venném ide, mert az almát a körtével ne hasonlítsuk össze, de ha többi gazdasági szimulációt veszem, akkor bizony az azzal való összehasonlításban a városépítő az, amelyik a legkomplexebb, legösszetettebb szemléletet kívánja. Közben most már elkezdek egy-két irodát is beépítgetni, hogy legyen jó kis csinos profitunk, és lassan elérjük a 20 000-es lélekszámot, amely a mai City Skylines 2 videó végét is jelenti. Még egy-két Mixed Residentát beépítek az angol csomagból, ami szerintem egy kicsit elüt a többi angol épülettől,
de inkább csak annyira, hogy ez egy érdekességet, változatosságot adjon a játéknak, viszont ezeket a mix rezidentálos épületeket inkább építeném egymás mellé, mint hogy másfajta épületekkel keverjem. Ezzel akkor én megköszönöm a szíves figyelmeteket, ez volt a hétfői City Skylines 2 tartalom, ahol a brit típusú King's Cross városában fejleszgettünk, 10 000-ről 20 000-re sikerült növelni a lélekszámot. A jövő héten az amerikai típusú épületeket már Center Hill városában fogom megépíteni, és onnantól kezdve egy pár héten keresztül Center Hillt fogjátok látni, de King's Cross egészen biztos, hogy visszatér majd még a jövőben. A videókat tematikusan kategorizálva megtaláljátok az oldalon. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!